milyen csöcse van benne. Segge, hogy talál? Azt akarja ő takarítani. Meg megy el, hát az tiszta hülye. Nem tudja ő. Az szemüveges. Felfedező, hagyj meg, Ő igen. persze. Őrült nyalakodásban van a padlóval. Azok is. Jaj, a követ a hülyeből. Jaj, de pici. Ő azzal a tesóval szokott összebújni. A Hanvassal bandáznak ők Fele ketten. akkora, mint a többi. De az a kicsike, az első szülött, meg a kislány. Ő neki van a legfemattabb feje. Jó van, na. Azt szerintem az ütött az anyjára, a többi meg az apjára 3 év. Ezt megint elkapta. Ez szerencsétlen, ez kész. Az szétszibálja. Megfogja, nem engedi, hogy tovább menjen. Nézd. Ugye most a segélybe harapott, nem menjen el. Az idő többiekhez, hogy ne fejtessék legyen. Anó! Hónapot. Nézd. Édes! Egymás Csücsül a után. hátán. A brigád. A szürke az egy fazon. Hát lehet, hogy gyönyörű. Ez mackó fej. Maci, nagyon maci feje van. Tündér. Az azt hiszem, az kész. Figyelj. Ne, no! Ne, hagyjátok. Lötni Majd megoldjuk. hozzá. Aztán rendesen kaját adtál? A rákja haraptája. Szegény. Nem akar, hogy elmenjen. Biztos tudja ő, hogy mennyire. Úristen. Ideges egy kicsit hallani rajta. Hopp. Ezt azt kapja el. Ja, az a szép. A fejét. Ilyet azt a seggharapás. De hát az így is sír már, ezt ne izélje. Hát sírjon. Ezek már figyeló van. Hű, nem Ez sokára elmegy. nyelvesen. Ez elmegy simán. Ebből csinálsz sastikot. Hagyd